A Diugrató Szakák Grand Prix sorozatának harmadik állomásán veszünk részt itt Budapesten, a Nemzeti Lovardában. Budai Virággal beszélgetünk, aki a mai nap délelőtt folyamán megnyerte a 6 éves lovak fináléját. Először is gratulálunk, gondolom elégedett vagy a teljesítményetekkel, a sajátodéval és a lóval is. Igen, nagyon elégedett vagyok vele. És milyen volt a verseny belülről? Néhányan jutottatok be csak az összevetésbe, ha jól figyeltem. Nehéz volt a pálya? Összesen azt hiszem 6-an jutottunk be az összevetésbe, ami azt bizonyítja, hogy egy kicsit nehezebb pályát raktak. Karádi László megépítette a pályát rendesen. Szerencsére az én lovam nagyon fantasztikusan tudott ebben végig jól ugrani, mindenféle nehéz erőkifejtés nélkül. Hogy érzed magad itt a Nemzeti Lovardában? Milyen ez a verseny hétvége? Nagyon jól érzem magam, nagyon jó a versenyszervezés. Szerencsére eddig nagyon jól szerepelnek a lovaim, mindegyik hibátlanul ment, egy győzelmet is szerencsére bezsebeltünk, úgyhogy nagyon-nagyon fantasztikus minden. Na akkor beszéljünk egy picit a siker hátteréről. Mióta lovagolsz, hogyan kerültél kapcsolatba a diugratással, hány lovat lovagolsz, hol egyszer, kivel készülsz? Olyan 6 éves korom óta lovagolok szerintem, és hát ez a diugratás ez csak úgy jött magától, elkezdtem ugrálgatni, és akkor beleszerettem ebbe a sportba. 5-6 lóval edzek naponta, de természetesen a ilyen 3-4 lóval versenyzek nagyobb nemzetközi versenyeken. Most a Tatterzában készülök, egyébként a Fabian Csics Horses lovardájában készülök a lovaimmal minden nap. Záruk Gyulával edzek heti egyszer-kétszer, akinek innen is nagyon hálás vagyok, mert ez nélküle nem nagyon jöhetett volna létre. Amivel most mentem itt a 6 évesbe és nyertem, az egy 6 éves sárga kanca, Don Diablo HX és Cento a ló származása. A fantasztikus holland istálló által tenyésztett Lady in Red. Egy éve lovagolom, vagy lehet már másfél inkább, ha így jobban belegondolok. Először nagyon nehézkesen indultak itt a dolgaink, mikor az egy méteren is nagyon nehézkesen tudott körbe menni, de aztán végül bebizonyult, hogy ő a legjobb lovam az istállóba. Minden versenyen eddig nagyon-nagyon fantasztikusan szerepelt, és hát most ki is jött az eredménye. Akkor ez egy jó felkészülés, vagy egy jó eredmény a tenyészverseny előtt, ami ugyanitt lesz majd egy bő hónap múlva körülbelül, gondolom erre is készültök. Igen, természetesen ezután a verseny után most én elmegyek Hollandiába egyet versenyezni, és utána a tenyészre készülünk, ahol ott is nagy reményekkel megyek neki a tenyésznek. Mi a terved a többi lovaddal, rövid és hosszú távon? Hová készültök, milyen versenyeken indultok? Természetesen a fedeles szezonban szeretnénk nagyobb versenyeken részt venni. 3-4 csillagos versenyeken, hogyha lehetséges. Salzburgba, Prágába, szerintem Magna-Rosinóba gondoltam, és igazából itt le is zárul a fedeles szezon. És milyen kategóriában? Utánpótlás, vagy már felnőtt kategóriában? Én már felnőtt kategóriában versenyzek, de a fiatal lovaim már utánpótlásba fognak menni, mert ha ez a tenyész lezárul, akkor már a Lady is 7 évesnek minősül, úgyhogy ő is már utánpótlásba fog menni. És lesz idén is, mint minden évben, ugye országos bajnokság, oda készültök esetleg? Készültem az elején, aztán úgy döntöttem, hogy inkább nem, mert az a lovam, ami mehetne a magyar bajnokságon, az még szerintem nincsen ott, hogy elinduljon. Majd talán jövőre neki futunk még egyszer. Most egy nagyon szép sikerem vagy túl, ezt hová rangsorolod így a eddigi pályafutásodban? Mik voltak eddig a legnagyobb sikereid, és miket szeretnél még elérni? Igazából én most szerintem ezt sorolom a legfelsőbb kategóriában, mert ez engem most nagyon boldoggá tett ez a győzelem. Nagyon sokat dolgozom ezzel a lóval, és most jött ki az eredménye. Szerencsére nagyon sok olyan sikerem volt, amire büszke vagyok, amit Salzburgba szereztem, vagy egyéb más nemzetközi, nagyobb nemzetközi versenyeken. Én szeretnék még majd jövőre magyar bajnokságon indulni, részt venni, és természetesen jól szerepelni. Nekem nagy célom, hogy elindulhassak végre a nagyok között, esetleg a globálon, de az még nagyon messze van, addig még nagyon sokat kell tanuljak.